Király volt. Teherautó. Teherautó. Apa! Te voltál! Nem kell! Vigyázz, vigyázz! Mutassátok meg a Gábornak, hol a labda. Ezt figyelj! Figyelj nagyon! Hatapotátá! Figyelje! Figyelem. Gergő. Nyugi, ne, simi. Úgy, simogassad az alán. A Zaláné a haja, igen. Jó, simi. Ugye, haver vagy Zalán. Haver vagy. Tessék, gyere. Mondjad neki, hogy haver vagy Zalán. Zalán, jó. Várjál, te megjössz. Mi a baj? Na, figyelj, nézd, Gergő, megy a Laszti. Apa mit csinál? Figyeld. Azt a mindenit. Jó volt? Azt sem semmi, hogy apadott, oda nézd. Ez kiállt volt, apa. Figyeld, apa. Ez kiáll volt. Apa. Ott van bent. Ez szállunk. Nincs ott. Nézd, Gergő, ott a Laszti. Jó magason. Figyeld. Megint. Megy mindjárt. Nézd, most, Gergő, nézed a Lasztit? Ez nem önkiából kerül. Jó, vigyázz, labda. Azt a mindenit. Ezt a mindenit. Jó van, elmegyek innen.